Immár hagyományá vált, hogy minden megyében szakmai tanévnyitó konferenciával nyitják meg az új tanévet. Az idén 5. alkalommal megszervezett eseményre kedden a nyíregyházi Kodály Zoltán általános iskolában került sor. A rendezvényt az iskola Napsugár kórusának műsora nyitotta. Az ezt követő szakmai program célja az volt, hogy ismertessék a közoktatás területén életbe lépő változásokat, melyek közül az egyik legfontosabb, hogy a magántanulói jogviszonyt szeptembertől egyéni munkarend váltja fel, a beiskolázás pedig jövőre már 6 éves kortól kötelező lehet. A konferencián a köznevelésért felelős helyettes államtitkár is részt vett, aki beszámolt arról is, hogy a napokban minden iskolába megérkeztek a tankönyvek. 13 millió tankönyvről beszélünk egyébként, ami az idei évben kiszállításra került, és mintegy 11 milliárd forintot költött a kormányzat erre. A következő évben további változás lesz az, hogy már nem csak az 1-től 9. évfolyamig, hanem valamennyi évfolyamon ingyenesen biztosítjuk majd a teljes köznevelési rendszerben az összes tankönyvet, illetve bürokrácia csökkentést is végeztünk ezen a területen. Nem kell már az iskoláknak a számlázással, ezzel kapcsolatos ellenőrzésekkel egyáltalán foglalkozniuk, hanem pusztán rendelik a tankönyveket és megkapják, és a tárca közvetlenül számol el az egyetlen terjesztő, kiszállító és nyomdai munkálatokat elvégző kellóval. A terület irányítási struktúrájában egyébként szintén életbe lépnek változások szeptembertől. A köznevelés ugye az eddigi helyettes államtitkárságból önálló tárcává alakul az Emberi Erőforrások Minisztériumában. Ezt Maruzsa Zoltán vezeti majd államtitkárként, aki az átszervezés okairól is beszélt híradónak. Egyrészt, ahogy 2014 és 16 között is a felsőoktatás és a köznevelés önálló súlyt, nagyobb rangot kap azzal, hogy államtitkár vezet, irányíthatja ezeket a szakterületeket. Másrészt pedig ugye ezzel, hogy a felsőoktatás az ITM irányítása alá kerül, hogy minél erősebb lehessen az oktatás-kutatás közötti együttműködés, szinergia és ebből fakadó irányítási feladatok. Úgy gondolom, hogy ez egy olyan kormányzati belső struktúrált alakítás, ami egyébként a közöttünk lévő kiváló szakmai munkakapcsolatot egyáltalán nem fogja megnehezíteni, úgyhogy alapvetően egy belső racionalizációról beszélhetünk. A helyettes államtitkár szerint Nyíregyháza jó példája annak, hogy az önkormányzatok is segíteni tudják az oktatást. A megyeszékhely polgármestere pedig azt hangsúlyozta, hogy céljuk, hogy minél jobb legyen helyben az oktatás színvonala. Ezt a köznevelési tanács létrehozása és az intézményfelújítások mellett különböző programok is szolgálják. Most is megy az a 6 éve megkezdett programunk, hogy 4500, az idén 4500 általános iskolás, alsótagozatos diák, nyíregyházi diák kap ingyenes csomagot, tanszercsomagot, és hát ebben az évben is sikerült az önkormányzatnak 3 iskolát felújítania, az elmúlt évben 4-et. Az infrastruktúrális háttér az meghatározó az oktatásban is, de kiemelném azt, hogy a legfontosabb, hogy a nyíregyházi tehetséges gyerekek a legjobb oktatásban, a legmagasabb színvonalú oktatásban részesüljenek, ezért támogatja az önkormányzat az oktatást. A konferencián szó esett még azokról a szakmai folyamatokról is, amelyek a köznevelési ágazatot érintik. Így az esenis tanulók ellátásáról, a határtalanuló program kibővítéséről, amint egy 400 helyszínen zajló infrastruktúrális fejlesztésekről, illetve arról is, hogy újabb bérfejlesztésről tárgyalnak az ágazatban. A magyar köznevelésben tanuló 1 200 000 diák számára jövő hétfőn kezdődik el az új tanév.